Ez nem csak egy híd, ez egy nemzet története. A láncszemek között elveszett álmok, elképesztő városi legendák, kőbevésett politikai döntések és szívfacsaró sorsok húzódnak meg. Széchenyi István édesapja halála miatt évtizedekig harcolt a Lánchíd megépítéséért, de végül soha nem sétált át rajta. Amikor pedig végre elkészült, nem egy magyar hős lépett rá először, hanem egy osztrák hóhér. Ez a videó nem a Lánchídról szól, hanem rólunk magyarokról. Nézd végig, hogy megértsd, miért. Első pont. Gyászból született örökség. A befagyott folyó, ami mindent megváltoztatott. A 19. század elején Magyarországon nem volt egyetlen állandó híd sem a Dunán. Ha valaki Pestről Budára akart jutni, vagy fordítva, akkor kompal vagy hajóhíddal kellett átkelnie. Télen, amikor a folyó befagyott, vagy épp jegesár jött, az emberek napokra vagy akár hetekre el voltak vágva egymástól. A forgalom egyszerűen leállt. Ezt ma már nehéz elképzelni, de akkoriban ez volt a valóság. 1820 telén történt, hogy Széchenyi István épp édesapja temetésére indult volna Bécsbe. Ám amikor odaért a Dunapartra, a folyót befagyva találta. A jegesár miatt napokig nem tudott átkelni Pestről Budára, ezért nem ért oda időben a búcsúra. Ez a pillanat mélyen megérintette, de ő mégsem dühöngött, nem sírt, hanem elhatározott valamit. Akkor és ott, a befagyott Duna partján fogadta meg, hogy felépít egy állandó hidat Pest és Buda közé. Egy hidat, amit semmilyen időjárási tényező nem állíthat meg. Egy hidat, ami örökre összeköti azt, amit a természet elválasztott. Széchenyi persze nem csak magára gondolt. Látta, hogy egy korszerű ország nem működhet állandó kapcsolat nélkül. A Duna nem csak két várost választott szét, hanem egy ország gazdaságát, kultúráját, jövőjét is. Ha Magyarország haladni akar, össze kell kötni a két partot. A Lánchíd ötlete tehát azért született meg, amikor egy gyászoló férfit a Duna meggátolt abban, hogy elbúcsúzhasson az apjától. Nem mellesleg ez volt az első lépés ahhoz, hogy Budapest igazi európai fővárossá váljon. Viszont nem mindenki örült ennek az ötletnek. Amikor először felmerült a híd gondolata, sokan voltak, akik azt mondták, minek ide híd, a Duna nem is olyan széles. Mások inkább attól féltek, hogy a hídon vámszedés lesz, és mindenki fizet majd, még a nemesek is, akik addig mentességet élveztek. Sokáig húzódott a projekt, de hogy végre történjen valami, 1832-ben létrehozták a hídegyletet. A cél az volt, hogy megszülessen a híd terve, és előteremtsék a pénzt az építkezéshez. A projekt végül részvénytársasági formában valósult meg, és a befektetők abban bíztak, hogy a hídvámból megtérül a pénzük. Érdekesség, a törvény még azt is kimondta, hogy 87 évig nem épülhet másik híd egy mérföldön belül. Így próbálták biztosítani, hogy a Lánchíd ne veszítse el a forgalmat és a hasznot. Második pont. Clark és Széchenyi. Vér, verejték és vasláncok. A Lánchíd megépítéséhez nemzetközi szakértelemre volt szükség. A tervezéssel egy elismert angol mérnököt, William Tierney Clarkot bízták meg. Nem véletlenül. Ő tervezte a londoni Hammersmith hidat is, amely a világ első modern lánchídjai közé tartozott. A kivitelezés irányítását egy másik Clark, Adam Clark kapta. Egy fiatal skót mérnök, akit munkaadója küldött Magyarországra. A névazonosság csupán véletlen, de a sors mégis összekötötte őket. William a terveket és az instrukciókat adta, Adam a két kezével, a csapatával és hatalmas elszántsággal dolgozott a Duna partján. Kettejük közös munkája lett az, ami ma a Lánchíd néven összeköti nem csak a két partot, hanem az egész magyar nemzet múltját és jövőjét. Az építkezés hivatalosan 1840-ben kezdődött, de az első kapavágásra csak 1842-ben került sor. A munka 7 évig tartott, és nem ment zökkenőmentesen. A híd budai hídfője közvetlenül a Várhegy lábánál kapott helyet. Ez viszont gondot okozott, hogyan haladjon tovább a forgalom, ha előtte egy hegy magasodik. A megoldáshoz át kellett fúrni a hegyet. Így született meg 1857-re a Budai alagút, Magyarország első közúti alagútja. Egy városi legenda szerint az alagutat azért építették, hogy ha esik az eső, be lehessen tolni a hidat a hegy alá. De nem minden csak mosoly volt. 1848 nyarán a híd már majdnem elkészült, amikor az utolsó láncszemeket akarták beemelni. A több tonnás szerkezet leszakadt, több munkás a Dunába zuhant, és egyikük meghalt. A helyszínen tartózkodott maga Széchenyi István is, aki egy csónakból figyelte az eseményeket. Ő is a vízbe esett, de szerencsére ki tudott úszni a partra.
Ez az eset jól mutatja, milyen veszélyes volt egy ekkora építkezés a 19. században. Nem volt még munkavédelem, nem voltak modern gépek. Csak kötelek, izomerő és néha szerencse. A Lánchíd valóban vérrel, verítékkel és életekkel épült meg, és ez a baleset örökre emlékeztet rá, hogy a történelem nem csak szép pillanatokból áll. 3. pont. Átadás gyászban, Széchenyi nélkül. Valóra vált álom öröm nélkül. 1849. november 20-án elkészült a Lánchíd. Az ország első állandó hídja a Dunán. Egy álom vált valóra, de mégsem ünnepelt senki. Hogy miért? Magyarország ekkor még a szabadságharc levert traumáját hordozta. Alig másfél hónappal korábban végezték ki az aradi vértanukat. A megtorlás véres volt, a nemzet gyászolt. A Lánchídat nem ünnepi tömeg, nem örömkönnyek fogadták, hanem csend és félelem. Ráadásul aki nélkül ez az egész nem jöhetett volna létre, Széchenyi István nem lehetett ott. Széchenyi 1848 őszén idegösszeomlást kapott. A forradalom és a háború zűrzavarában egyre inkább kiszorult a politikából. Bár ő maga a mérsékelt reformok híve volt, az események elsodorták mellette a történelem kormányát. Ahogy látta, hogy az ország a pusztulás felé rohan, és ő tehetetlen, mentálisan és fizikailag is összeomlott. 1848. szeptemberében saját kérésére szállították el Bécsből a Döblingi Elmegyógyintézetbe. Innen már soha nem tért vissza teljesen a közéletbe. Élete utolsó éveit csendben, visszavonultan töltötte Döblingben. 1860. április 8-án hunyt el, máig tisztázatlan körülmények között. Egyesek szerint önkezével vetett véget életének, mások szerint baleset történt. A híd építésének minden mozzanatát figyelemmel kísérte korábban. Részt vett az első tervektől kezdve, ott volt az alapkőletételnél, tanácsokat adott, döntésekben segített, de mire a híd elkészült, már nem volt ura saját elméjének. Sosem láthatta teljes pompájában a hidat, amelyért egész életében küzdött, és sosem sétálhatott át rajta. És ki volt az első, aki mégis megtette ezt? Julius Haynau, az osztrák tábornok, akit a nép csak bresszai hiénának nevezett. Ő vezette a szabadságharc leverését, ő rendelte el az aradi vértanúk kivégzését, most pedig ő volt az első, aki átsétált a hídon. Ez a pillanat szinte szimbolikus. Egy híd, ami a szabadságról, összekapcsolódásról, haladásról szólt, és az első lépések rajta egy elnyomó tábornokhoz kötődnek. A történelem nem mindig igazságos. Néha azok aratják le a gyümölcsöket, akik nem vetettek semmit. De a híd áll, és örökké emlékeztet minket a legnagyobb magyarra, Széchenyi Istvánra. 4. pont. Legendák hídja. Az oroszlán nyelve, amit senki sem lát, de mindenki emleget. A Lánchíd nem csak mérnöki csoda és történelmi mérföldkő, hanem legendákban gazdag budapesti jelkép is. A legismertebb szimbólumai, a kőoroszlánok 1850-ben kerültek a híd két végére. A monumentális szobrokat Marsalkó János faragta, és már akkoriban is lenyűgözte vele a fővárost. A kor technikai színvonalán igazi bravúrnak számított ekkora, részletgazdag kőszobrokat alkotni. Ám alig kerültek a helyükre, már is szárnyra kapott egy különös történet. A pesti pletykák szerint az oroszlánoknak nincs nyelvük. A legenda szerint, amikor egy kisgyerek ezt gúnyosan megjegyezte, a megszégyenült szobrász szégyenében a Dunába vetette magát. Ez persze nem igaz. Marsalkó János nem ugrott a folyóba, és az oroszlánoknak bizony van nyelvük. A részlet tényleg ott van, csak épp olyan magasan ülnek, hogy az utca szintjéről nem látszik. Mégis ez az apró tévedés annyira népszerű lett, hogy rengetegen ma is ezt említik elsőként, ha szóba kerül a Lánchíd. Ez is mutatja, hogy a híd nem csak kövekből, vasból és láncokból áll, hanem történetekből, amelyeket újra és újra mesélünk, még ha soha nem is történtek meg. 5. pont. A vérrel indult forradalom. A sortűz, ami megrengette az országot. 1918 őszén Magyarország nyugtalankodott. Az első világháború végéhez közeledett, a frontokról érkező hírek, az éhezés, az infláció és a politikai bizonytalanság miatt egyre többen követelték a változást. Október 28-án, hétfőn több ezres tömeg vonult végig Budapesten. A tüntetők a hadikkormány lemondását és Károlyi Mihály, a háború ellenes, pacifista politikus miniszterelnöki kinevezését követelték. A menet a Lánchídon keresztül tartott a Budai vár felé, ahol a politikai hatalom székhelye volt. A tüntetés vezetői tárgyalni próbáltak, de sikertelenül. A feszültség gyorsan nőtt, és végül a hatóságok tüzet nyitottak a tömegre.
A sortűz következtében legalább 2 ember meghalt, körülbelül 70-en pedig megsebesültek. A híd vére festette meg a történelem következő fordulópontját. Az eset hatalmas felháborodást váltott ki, és néhány nappal később, október 31-én kitört az őszi rózsás forradalom. A Lánchíd így nem csak a város, hanem a történelem egyik kulcshelyszínévé is vált. Ott, ahol a szabadságért vonultak, ott dördültek el a fegyverek is. És ez a nap a magyar demokrácia egyik fontos, bár tragikus kezdetét is jelentette. 6. pont. Bombák, romok, újjászületés. Az elpusztult híd feltámasztása. A Lánchíd túlélte a forradalmakat, a megszállásokat, de a II. Világháborút sajnos már nem. 1945. januárjában, amikor a német hadsereg visszavonult Budapestről, felrobbantották a hidat. A cél az volt, hogy megakadályozzák a szovjet csapatokat abban, hogy átkeljenek a Dunán. A láncok, a pillérek, a híd teljes szerkezete a folyóba zuhant. Csak a 2 hatalmas hídfő maradt meg. Némán álltak a Duna partján, minthogyha ők is gyászolták volna a lerombolt hidat és a háborúban szenvedő várost. Ez volt Budapest egyik legsötétebb időszaka. De a híd története itt nem ért véget. A háború után a romokból kellett újjáépíteni mindent, és a magyarok nem hagyták, hogy a Lánchíd emléke is odavesszen. Pontosan 100 évvel az első átadás után, 1949-ben újjáépült az eredeti tervek alapján. Ez már egy modernebb változat volt, a régi vámházakat elbontották, kibővítették az aluljárókat, átalakították a gyalogos és villamos forgalmat. De a híd sziluettje, arányai, hangulata megmaradt eredeti szépségében. Olyan lett, amilyennek Széchenyi és Clark megálmodta, csak épp hogy a romokból született újjá. Ez a híd többször is átvészelte a történelem viharait, mert nem csak vasból és kőből áll, hanem hitből és kitartásból. 7. pont. A legfrissebb fejezet. Fény, csönd és gyalogosok. Több mint 170 év után a Lánchíd továbbra is Budapest egyik legmeghatározóbb jelképe, de 2021 és 23 között új korszak kezdődött a történetében. A híd ismét teljes felújításon esett át. A munkálatok során megerősítették az acélszerkezetet, kicserélték az útpályát és korszerűsítették a díszvilágítást. A cél nem csak a híd állapotának megőrzése volt, hanem az is, hogy a város élhetőbbé váljon. A magántulajdonú autókat kitiltották a hídról, és ma már csak gyalogosok, biciklisek, taxik és buszok használhatják. Ezzel a korábban zsúfolt és zajos átkelőnyugodt, sétára csábító közösségi térré alakult. 1180 energiatakarékos LED-izzó sorakozik rajta, amelyek elvileg bármilyen színben ragyoghatnának, bár a hagyomány és méltóság kedvéért többnyire visszafogott meleg fehér fénnyel világítják ki. A modern rendszer nem csak energiatakarékos, hanem képes arra is, hogy különleges alkalmakon színt váltson. Így ünnepeken vagy megemlékezésekkor a Lánchíd most már fényüzeneteket is küld a városnak. A híd tehát nem csak múltat őriz, hanem jövőt is épít, összeköti nem csak partokat, hanem embereket és generációkat is. A Lánchíd nem csak egy híd, hanem egy szimbólum. Egy nemzet álma, fájdalma, ereje és reménye. Átvezet minket a történelem egyik partjáról a másikra, emlékeztetve arra, hogy minden kő mögött emberi sorsok és álmok állnak. És bár Széchenyi István soha nem sétálhatott át rajta, ma minden bizonnyal büszkén nézné, hogy az a híd, amiért egész életében harcolt, még mindig összeköti Magyarország szívét. Azt egyébként tudtad, hogy a parlament építésénél 40 kiló aranyat használtak fel, és hogy az építész sosem láthatta a kész épületet? Ha érdekelnek hasonló történetek, nézd meg ezt a videónkat is a világ legszebb országházáról.